Ja. Nem. Ja. Igen, kicsiket szólj. Na, észrevette a kamerát. Nem, ide nézzünk. Hallod? Nem arra nézünk, ide nézünk. Ezt megkezdett csuklani. De igen, most is csuklik. Mindjárt. Na, kész észrevette. Igen. Igen? Mi van itt? Hogy? Reggel? Olyan 10. Csinálj meg mindjárt. Olyan 10 körül, 9. Kell hamarabb is csak, akkor még alszik, tudod? Igen. Mi ez a kacagás? Itt mi van? Hát szerintem igen. Pihá, itt pipi van. Fúj, itt pipi van. Jó, fürdettem aztán, jó? Na, puszi, szia! Itt mi van? Ne lukjon bele. Nem. Szia! Már csak mikor közeledek, már kapok. Mondjátok, hello! Itt mi van, Hanna? Itt mi van? Ja, itt egy óriási nagy pipi van. Na, filmezd le, hogy levetköztettem, hogy látsza. Tudni, zárd le, és indítsd újra, hogy ne legyen.